Na, üdv mindenkinek! Bankokból jelentkezek be még. Kicsit furcsa most, megmondom őszintén, picit lámpalázas is vagyok, de ez változni fog szerintem, remélhetőleg. Röviden, tömören most egyelőre annyit, hogy ugye, mint a leírásban is láthatjátok a YouTube-on, mind a TikTokon, mind az Instagramon, mind a Facebookon, hogy igazából egy olyan blogot indítottam, aminek a lényege az, hogy hát a nyugati világtól konkrétan besokaltam. Előtte volt egy jó pár év Anglia, azelőtt ugye értelemszerűen Magyarország, Anglia után pedig volt egy pár év Ausztria, és legvégső sorban utána Svájc, ami feltette az írálpontot. Nem akarom pikázni Svájcot, vagy ilyesmi, de nem feltétlenül az, aminek látszik szerintem kívülről. A lényeg az egészben, hogy egy elég nagy ugrást játszottam meg bele az ismeretlenbe. Életemben nem voltam még Európán kívül, nem hogy Ázsiában, és ennyire messze, ugye most az Egyenlítő környékén vagyok. A lényeg az egészben, hogy az eredeti cél az egyébként Krabi volt, annyi, hogy Bangkokban repültem, itt elintéztem egy csomó mindent, amit lehetett, mert hogy Bangkokban elvileg sokkal könnyebb minden adminisztrációs dolgot megjátszani, és akkor hát gyakorlatilag a terv az volt, hogy veszek egy motort, és hát ez így is lett, vettem egy motort, és meg is mutatom, vele fogok menni majd most. Őt Jamcsikának hívják, az lett a becsületes neve. Egyébként egy Yamaha MT-15. Szegényke úgy fel van pakolva hátul, mint egy málhás szamár, de hát durván 800 km-t fogok utazni összesen. Ezt úgy fogom megtenni, hogy az első napon, vagyis a mai napon lemegyek Ao Manoa Beachre, ott lesz egy szállás, ahol meg fogok szállni, és akkor utána onnan, tehát ott megszállok, alvás, és akkor utána onnan másnap fogok menni elefántot nézni, meg szabadon élő elefántot hozzáteszem, meg van egy elég egyedi barlang ott a környéken, aminek a teteje igazából ilyen nyitott, és akkor oda beszűrődik a fény, és akkor tökére jó, nagyon szép látvány elvileg. Úgyhogy holnapra nagyjából ez a terv, meg egy kis beach, egy kis, hát nem tudom, még lehet, hogy ma megjátszok egy éjszakai piacot, az még kérdéses, szerintem az 5 és hát a durván 5 órás út után lehet, hogy már igazából csak az ágyba akarok majd kuppanni, mert amit látjátok, az idő az nem éppen a legaktuálisabb hozzá. Gyakorlatilag egy olyan durván 300 km-t fogok most utazni ilyen esőben, de amúgy nem bánnám, hogyha egy kicsit délebbre, mert ugye délre fogok menni. Most Bangkok ugye az északon van, hát sokkal északabbra van, mint Krabi, és hogy ez sokkal esősebb, aztán igazából bízom benne, hogy útközben ha eláll az eső. Rákészültem egyébként, amennyire lehetett, meg is mutatom nektek. Itt a telefonokat ilyen mindenféle nylon tasakba bugyoláltam bele. Egyébként ilyen, mindegy, valami ilyesmi. Na akkor a technikáról egy kicsikét még. Sikeresen valamelyik nap leesett az Insta360-as kamerám. Ez egy X2-es One X2-es Insta360 One X2-es kamera. Szóval őt ejtettem le, és ennek annyira nem örültem, úgyhogy kénytelen voltam venni egy ilyet. Nem tudom, hogy mennyire látszik a képen, egy picit közelebb hozom, úgy, ő pedig egy X5-ös Insta360 X5, elvileg hiper-szuper, nagyon tutis kamera. Aztán van ott nekünk egy ilyen gyönyörűséges esőkabát, amiben hülyén fogunk kinézni, de talán hasznos lesz. Meg van ott nekünk egy JBL füles,
amiben remélhetőleg annyira nem fogok unatkozni út közben. Ja. Úgyhogy hát ezeket a kis oldaltáskákat is bebugyoláltam egy ilyen zacskóba, amit adtak hozzá. Nem tudom, hogy mennyire ér sokat, de bízunk benne, hogy nem ázik szarrá a tartalma a zsáknak rajtam kívül, mert mondjuk én számítok arra, hogy ténylegesen szarrá fogok ázni, de nem baj, mert egy picikét amúgy sem lehet most felébrednem, egész nap bütyköltem itt a motort, meg a kameraállványt, meg minden, meg próbálgattam a technikát, beállításokat, nem mondom, hogy annyira friss és üde vagyok, de azért most így az adrenalin az dolgozik bennem, úgyhogy remélhetőleg nem lesz ez annyira rossz. Ami azt illeti, úgy tervezem, hogy hát ma este már nem fogok bejelentkezni szerintem, mert szerintem olyan leszek, mint a mosott szar. Aztán holnap, amikor meg elmegyek ide-oda, amoda, akkor lehet, hogy nyomok majd egy kis élőt is, de lehet, hogy majd csak este fogok egy tartalmat összeállítani nektek. Még ez a jövő kérdése. Igazából annyira konkrét terv nincsen, mint ahogy ez az egész dolog, ez hát elég ilyen spontán, tehát hogy kijöttem ugye Tájföldre, és nagyjából minden spontán alakult, úgyhogy ennyi nagyjából. Ha kíváncsiak vagytok, akkor tartsatok velem. Igazából az egész vlognak még a lényege az az, hogy megmutatni azt, hogy talán, és bízom benne egyébként, hogy nekem is összejön, tehát nem akarok arcoskodni, de bízom benne, hogy és tényleg erősen potenciálisnak látom a dolgot, hogy lehet máshogy is élni, mint sem, hogy egy olyan mókus kerékben, ami szerintem a nyugatot egyre jobban jellemzi, és ugyanúgy Magyarországot is. És nem tudom, tehát hogy szerintem nem jó irányt vett ez az egész. Sem Magyarországon otthon, sem melyik nyugati európai országban, hiába, hogy nagyon sokan vágyakoznak oda. De amit meg látok egyébként, hogy onnan pedig nagyon sokan jönnek ide Ázsiába. Ja, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, én is izgatott vagyok efelől, tényleg tombol bennem az adrenalin. Ja, úgyhogy sok mindent fogok majd még mesélni, úgy főleg a múltról. Ahogy szóba ejtem majd Svájcot is. Egyébként ez a tartalom most nem lesz megvágva, szóval nézzétek el nekem, hogy kicsi ilyen beszédhibásan tolom most az egészet, tényleg fáradt is vagyok, meg hát egy kicsit lámpalázas, de majd beleszokok. Úgyhogy egyelőre ennyi. Azt még hozzáteszem, hogy az úton simán elképzelhető minden. Néztem egy-két videót, simán benne van a pakliban az, hogy elefánt előjön az úton. Kígyót egyszer láttam már itt Bangkokban az utcán, már úgy mondom, hogy az úton, szerintem átmentek rajta vagy 25-en, nem mozgott már egyáltalán, de azért nem tudom, így is egy kicsikét parás volt. Szóval kígyó szinte egészen biztosan lesz, most hogy a többi dolog az lesz-e, vagy nem, az majd még a jövő kérdés. Egyébként tényleg fogalmam sincs, egyáltalán fogalmam sincs, hogy mire számítsak, hogy lehet, hogy félig leszakadt utakon fogok menni, az is lehet, hogy tök zsír mindenhol az autópálya, már hogy amennyit autópályán fogok menni, mert motorral itt Tájföldön annyira nem lehet. Ja, szóval majd ahogy esik, úgy puffan, tényleg. Úgyhogy egyelőre ennyi, azt hiszem. De van bármi kérdésetek, nyugodtan írjátok meg kommentben. Tényleg. Vagy hogy bármi javaslatotok, vagy mit látnátok szívesen, mit nem látnátok, bármi. Jó? Örültem, sziasztok!